tudod, hogyan keletkeznek és működnek a csillagok? Ha nem, akkor ezt könnyen elmagyarázhatom neked. A csillagok születésénél két főerő játszik nagy szerepet: a gravitáció, ami össze akarja húzni a csillagot, és a sugárzás, ami szét szeretné feszíteni. Amikor a csillag megszerzi a megfelelő sűrűséget, és ez a két erő egyensúlyban van, akkor beindulhat az atommagfúzió, ami egyébként a csillag definíciója. Az atommagfúzió az annyit takar, hogy a belsejében lévő hidrogén átalakul héliummá, és ez fűti a csillagot. A maradék hidrogénból lesz pedig a sugárzás, a fény, amit mi is látunk. Aztán egy idő után elfogy ez a hidrogén, ilyenkor leáll a sugárzás, és a gravitáció nyer, és összehúzza a csillagot. Azonban egy idő után a hélium lesz az új üzemanyag, és azt kezd átalakulni szénné és oxigénné. Ilyenkor a csillag újra kitágulhat, és a sugárzás újra beindul. Azonban egy idő után a hélium is el fog fogyni. A legkisebb tömegű csillagok ilyenkor már nem tudnak mit tenni, ez jelenti számukra a végét, és szépen lassan kihűlnek, és fehér törpék lesznek belőlük. Azonban más csillagokban újra beindulnak az anyagok, és most a szénből és az oxigénből keletkeznek újabb és újabb anyagok. Azonban egy idő után a magban fel fog gyülemleni vas, és a vas már nem tud mássá átalakulni, szóval szépen lassan egyre több és több lesz belőle, amíg a mag teljesen elvasasodik. Ilyenkor már nem tud mit csinálni a csillag, és a mag magába összeomlik, és szupernovaként felrobban. Azonban, amíg ennél is nagyobb tömegű csillagok nem csak magukba omlanak, hanem miközben magukba omlanak, fekete lyuk keletkezik belőlük. Remélem hasznos információval tudtam szolgálni, legyen szép napjuk!